William Shakespeare személye olyan szinten meghatározóvá vált az évszázadok alatt, hogy még ma is kutatók ezrei vizsgálják életének és életművének minden elemét. Mitől lehetett ez az ember ennyire zseniális, miként vált a költészet mértékadójává? Mai vendégem professzor dr. Kiss Attila Miklós, Shakespeare kutató, az STE/BTK angol tanszék tanszékvezetője, az MTA doktora, aki a téma szakértőjeként betekintést nyújt számunkra Shakespeare zsenialitásába. Köszöntelek a stúdióban, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Kezdhetnénk talán azzal a kérdéssel, amit nyilvánvalóan mindenki feltesz, akár tanulmányai során, akár pedig egy ehhez hasonló interjú során. Mitől válik Shakespeare a zsenivé? Mitől vált ő korszakalkotóvá? Ha egyáltalán fogalmazhatunk úgy, hogy korszakalkotóvá, és tekinthetjük őt annak is. Köszönöm a kérdést. Úgy gondolom, hogy természetesen fogalmazhatunk így, és az irodalomtörténet rendszeresen így is fogalmaz. De ha megengeded, élve azzal a felajánlásoddal, hogy tegeződhetünk, ha megengeded, én ezt az első kérdést, mint ahogy várhatóan a soron következő kérdéseket is, egy kicsit ki fogom fordítani. Fordítsuk. Természetesen Shakespeare-ről ma is nyilatkozhatunk úgy, hogy korszakalkotó, és hogy zseni volt, de a válaszom az, hogy Shakespeare legfőképpen azért tételeződik zseniként az irodalomtörténetben, mert az irodalomtörténet és a kánonalkotó folyamatok zsenit kreáltak belőle. Tehát az a kép, ami a köztudatban, az irodalmat kedvelő emberek tudatában, vagy a hallgatók, a nagyközönség tudatában ma él Shakespeare-ről, mint az angol nyelv letéteményeséről, mint a világirodalom legjelentősebb drámaírójáról, a zseniről. Ezt a képet, ezt a Shakespeare képet hosszadalmas társadalmi, ideológiailag telített kánonképző folyamatok hozták létre, és ez a kép egyáltalán nem egy természetes vagy természeti törvényekbe írt jelenség. Shakespeare-ből még nem a kortársak, hanem legfőképpen a későbbi irodalomtörténeti, társadalomtörténeti korszakok, legfőképpen a romantika, azon belül is a német romantika hozott létre egy olyan zseni alakot, ami azóta is dominálja az irodalomtörténetet és az angol irodalmi kánont, és aztán azóta a világirodalmak kánont is. Ez a zseni fogalom ugyanakkor egy társadalmi jelenség, és azt gondolom, hogy ha valóban meg akarjuk érteni ennek a zseni jelenségnek, vagy ha úgy tetszik, a Shakespeare kultusznak a jellegét, a kialakulását és az eredetét, akkor meg kell vizsgálnunk azokat a társadalmi értékítéleteket, a társadalmi elvárásoknak, a közízlésnek az alakulását, a változásait, amelyek alapján egyáltalán kialakulhatott ez a kép Shakespeare-ről, amely kép az ő korában még egyáltalán nem élt az Erzsébet-kori vagy a Jakab-kori Angliában. Shakespeare egyáltalán nem szerepelt úgy az akkori irodalmi vagy társadalmi életben, mint a legnagyobb, a legutánozhatatlanabb, legkitűnőbb drámaíró. Többé-kevésbé egy volt a rengeteg drámaíró között, és a saját korában mondjuk a Hamlet egyáltalán nem volt népszerűbb, mint a néhány évtizeddel korábban írt spanyol tragédia, vagy a kortársak által írt sok más dráma, mondjuk a Mozsártörő Lovagja című komédia. Tehát az a kép nyilván egy rendkívül jelentős életmű alapján, de később alakul ki Shakespeare-ről, hogy ő a mindenek feletti zseni. Ugye Herder, akinek a jóslatát nagyon sokszor elővesszük, ami egy félreértelmezett két sor volt az ő életművében. Ugye Herder állítólag azt jósolta, hogy a magyar nemzet, vagy legalábbis a magyar nyelv el fog tűnni a föld színéről, és ez a Herder már maga úgy nyilatkozott, hogy Shakespeare
a mindenek felett hatalmas, égbe meredő kősziklán ülő, utánozhatatlan zseni, egyfajta Isten alak, aki a magasból nézi az előtte háborgó tengert és az őt imádó tömegeket, akik persze soha nem tudnak fölemelkedni az ő szintjéig. De mire a német romantikában megképződik ez a kép, és legfőképpen Lessing és a német romantika filozófiája létrehozza azt az irányultságot, hogy Shakespeare-t szinte a saját nemzetük költőjeként és drámazseniéként prezentálják, és kialakul az a vélekedés egyidejűleg, hogy a drámairodalmon belül is legfőképpen a tragédia és a shakespeare-i tragédia a legmagasabb teljesítménye a drámairodalomnak. Mire ez a kép kialakul, addigra azért eltelik másfél-két évszázad Shakespeare után, és meg kell képződnie annak a polgári kultúrának, annak a polgári ízlésnek, annak az új típusú illúzionista, fotográfiai megjelenítésre törekvő színháznak, amihez a shakespeare-i életmű a leginkább passzolt, és amit a legjobban ki lehetett kiáltani, mint ennek az új kultúrának a legmagasabb szintű kifejeződése. Ha valaki ez iránt szeretne tájékozódni, akkor nagyon nagy szeretettel ajánlom a kiváló akadémikusunknak, Dávidházi Péternek a könyvét, aki feltárja Isten másodszülöttje, nagyon beszédes a cím, feltárja ennek a Shakespeare kultusznak a kialakulását. Nem csak a magyar irodalomban, van egy angol nyelven megjelent könyve is, ahol a világirodalmi szintéren jár ennek utána, és rendkívül tanulságos látni azt, ha végigmegyünk nem csak a német romantikán, hanem mondjuk a magyar romantikán is, ahogy elkezdődik Shakespeare befogadása a magyar kultúrában és az irodalmi közéletben, ahogy elkezdődik az a magasztos misszió, hogy a magyar nemzeti kultúrának teljesítenie kell ezt a feladatot. Ha tényleg csatlakozni akarunk a civilizált, felnőtt európai nemzetek közösségéhez, akkor nekünk, magyaroknak be kell bizonyítanunk, fel kell tudnunk mutatni, hogy olvassuk, fordítjuk, értjük, és színpadra visszük Shakespeare-t. Ehhez először is a magyar romantikusoknak le kellett fordítaniuk Shakespeare-t, és elindul ez a nagy projekt, benne Petőfi, Arany, Vörösmarty, hogy meglegyen a magyar Shakespeare, és megképződik lassan az a szinte vallásos, kultikus folyamatként felfogható folyamat, amelynek a vége a magyar Shakespeare zseni kép és a magyar Shakespeare kultusz. Mielőtt rátérnénk arra, hogy miben változtatott például a karakter ábrázolásban, ezen kívül a drámai eszközök használatában, és majd ugye a nyelvezetről is fogunk egy kicsit majd beszélgetni, azelőtt engedd meg azt a kérdést, hogy akkor mennyire balgaság, vagy mennyire céltudatos azt állítani, hogyha ezek a fő irodalmi vezető irányzatok, gondolok itt például a német romantikára, ha egy kicsit másképp és máshogyan és másokhoz nyúlnak vissza, mint ilyen irányadó személyiségek, akkor elképzelhető, hogy ma mi itt nem William Shakespeare-ről beszélgetnénk, hanem valaki teljesen más személyről? Lehet ilyen feltételezésekkel kocérkodni. Nyilván egy kicsit olyan, mintha a gömbhöz nyúlnánk, a varázsgömbhöz. Mégiscsak azt látjuk az irodalomtörténetben, hogy nem nagyon érdemes ilyen feltételezésekkel élni. Inkább azt kell megfigyelnünk, hogy a zsenikultusz kialakult, Shakespeare vált zsenivé, és ennek megvoltak a maga társadalmi, ideológia történeti okai és tétjei. Egyáltalán nem biztos, hogy lett volna valaki más, akihez a német romantikusok nyúlhattak volna. Látjuk, hogy a német romantika, vagy a magyar romantika, vagy a késő 18. századi angol polgári kultúra szempontjából valóban Shakespeare volt
az a típusú drámairodalom, az a típusú alak, akit lehetett egy ilyen kultikus figurává formálni, és egyáltalán nem szándékozunk eltagadni Shakespeare drámaírói kiválóságát, vagy az ő életművének a rendkívül kivételes gazdagságát. Én csak amellett érvelek, hogy ezeket a jelenségeket mindig összetett társadalmi kontextusukban, egy olyan folyamatban és összefüggésben kell szemlélnünk, amiben kiviláglik az, hogy nem Shakespeare lángelméje, nem az ő kivételes személyisége, vagy elhatározása, vagy törekvése, vagy egészen kivételes drámaírói zsenie volt az oka csak annak, hogy belőle alakult ki ez a kultikus figura, és ugyanakkor, hogyha ezt egy kicsit megnézzük, és alkalmazzuk azokat a strukturalizmus utáni értelmezői irodalomtörténeti eljárásokat, amelyek mindig megpróbálják egy kicsit kimozdítani, kizökkenteni a kánont, megnézni a kultikus figurák kialakulásának okait, megnézni azt, hogy a kultikus figurák milyen más jelentős drámaírókat szorítottak esetleg háttérbe, és ennek alapján megnézni, hogy mi volt az oka annak, hogy esetleg a maga korában ugyanolyan jelentősnek vélt vagy kikiáltott szerzőket a későbbi korok marginalizáltak, a háttérbe szorítottak, mondjuk annak árán, hogy Shakespeare-t kellett feltétlenül piedesztára emelni, hogyha ezeket az értelmezői eljárásokat követjük, akkor összetettebb kép alakulhat ki bennünk mondjuk egy adott irodalomtörténeti korszaknak a folyamatairól, vagy kánonalkotó elvárásairól, és esetleg egy kicsit a kortársakra, így például Shakespeare kortársaira is jobban ráláthatunk. Ahogy te is fogalmaztál, megfigyelhető az nyilván, hogy minden hatásnak van egy ellenhatása, vagy egy hatás úgymond még egy hatást vonzhat magával. Tehát, hogy ahogy még egyszer csak arra tudok utalni, a folyamatnak a megfigyelése a fontos ebben az esetben. Beszéljünk egy kicsit akkor a következőkben, nem is feltétlen a nyelvezetről még, hanem a drámai eszközökről, amik alkalmazhatóak. Ugye a drámának is megvannak a különböző felosztásai, részei, hogy egy drámát honnan indul, mi az alaphelyzet, az alapszituáció, majd ugye akár mondhatunk érte, hogy a cselekménynek a kibontakozása, ugye akkor van mindig egy ilyen drámai pont, ahol ugye a tetőfokára hág, úgymond a feszültségpontja, és majd az úgynevezett megoldás. Mennyire számít korszakalkotónak, vagy újdonságnak az, ahogy ő a drámáit megírta, megalkotta, és végül ezek ugye bemutatásra is kerültek? Egyfajta dramaturgiát, drámai szerkezetet természetesen Shakespeare is mindig használ, de a legközkeletűbb, talán a egyik leggyakrabban emlegetett aspektusa a Shakespeare drámáknak ezzel kapcsolatosan az, hogy általában véve Shakespeare nem sokat törődött a klasszikus dekorummal, azokkal a klasszikus drámaírási szabályokkal, amelyek mondjuk Arisztotelész poetikája óta irányították a drámaírásról való gondolkodást. Az úgynevezett klasszikus hármas egység elvét általában nem követte, vannak drámái, amelyeket nagyjából értelmezhetünk úgy, hogy megfelelnek a klasszikus principumoknak, de általában véve ilyen értelemben egyáltalán nem volt szabálykövető. Rendkívül sok helyszínnel, rendkívül sok karakterrel, nagyon gyakran több cselekményvezetési szinttel dolgozik, és egyáltalán nem 24 órán belül történnek meg a drámaiban a cselekedetek, hanem akár éveken keresztül is elhúzódhatnak. Sokkal inkább arra törekedett, hogy megragadja azokat a rendkívül jelentős filozófiai, vallásos, vagy akár ismeretelméleti dilemmákat, azokat a nagy horderejű kérdéseket, amelyek abban a korban foglalkoztatták a közönséget, és rendkívül érdekes módon
ezt úgy sikerült megvalósítania, hogy ezekre a nagyon nagy horderejű, filozófikus, univerzális kérdésekre, amelyeket több szempontból ragadhatunk meg, nem ad választ. Prezentálja a kérdéseket, nagyon sok nézőpontból körüljárja azokat az antagonizmusokat, amelyek jellemezték azt a kort, amelyben élt, de soha nem tudunk úgy koherens értelmezést alkotni a drámairól, hogy megnyugtató, mindenre választadó, biztonságot nyújtó lezárást kapjanak ezek a drámák. A kérdések hemzsegnek, de nem kapunk választ. És azt hiszem, ez az egyik oka annak, hogy évszázadokon keresztül kimeríthetetlenek maradtak ezek a drámák. Persze mondhatjuk azt, hogy örökzöldek, és még mindig izgalmasak számunkra, de ennek, hogy örökzöldnek nevezhetjük őket, nagyon sajátos jelentésképződési és dramaturgiai okai vannak. Ennek a formabontóságnak a meghatározása, vagy pedig, hogy hogyan ítélik meg az emberek az akkori kortárs költők, írók között, és például a mai kortárs irodalom tekintetében milyen változást figyelhetünk meg? Gondolok itt most például arra, hogy akkor hogyan értékelték, ítélték ezt, hogy ennyire formabontóan adja elő ezeket a drámákat, és írja is meg ezeket a drámákat, emellett pedig a mai akár irodalomtudományos, vagy pedig a kortárs írók is hogyan vélekednek róla. Megfigyelhető egyfajta ilyen paradigmaváltás? Annyiban feltétlenül, hogy ahogy már próbáltam sejtetni, a maga korában, amikor Shakespeare aktív volt, egyáltalán nem élvezte ezt a kitüntetett, mindenek feletti zseni pozíciót, és nem tündökölt az összes többi kortárs drámaíró felett, és nem homályosította el őket. Sőt, nyilván amikor ő megérkezik Londonba, és elkezd próbálkozni a színészkedéssel és a drámaírással, és eléri az első sikereit, akkor a már elfogadott, bejáratott drámaírók nehezen fogadják be, többek között éppen a kísérletező vagy másfajta témája és hangvétele miatt. Ben Jonson az egyik legjelentősebb kortársa és riválisa úgy nyilatkozik róla, hogy hát egyszerűen nem nagyon tudhatjuk, hogy mit akar itt ez a mitogrász fiatal drámaíró, amikor latinul is alig beszél, és görög meg még kevesebb van az írásaiban. Tehát Ben Jonson számon kéri Shakespeare-től, a feltörekvő, ambiciózus drámaírótól azt az akkori színházi palettán, ami általában elvárható volt egy szerzőtől, hogy ismerje a klasszikusokat, hogy nyelveket beszéljen, hogy legyen valamilyen felsőfokú végzettsége, ha nem is Oxfordból vagy Cambridgeből, de hát legalábbis legyen végzett jogász, mert a jogászokról legalább mindenki tudhatta, hogy ők tudnak szenekai bosszú tragédiát írni, mert a latin nyelvet azon gyakorolták, és hogyha valaki képzett jogász volt, akkor biztos, hogy tudott szenekai latin mini tragédiát írni, mert Ben Jonson így prezentálta magát. Érdekes módon talán ő az egyik, vagy talán az első olyan szerző alak az angol irodalom történetben, aki kifejezetten a mai modern értelemben véve szerzőként prezentálja magát, és mindent megtesz annak érdekében, hogy ezt a szerző pozíciót fenntartsa állandóan, újra dolgozza, újra kiadja a szövegeit, és ő az első, aki előáll azzal az érvel, vagy igénnyel, hogy ő tudja azt, hogy mit jelentenek a szövegei, és hogy hogyan kell azokat helyesen értelmezni. Shakespeare egészen más alak volt, nem tudunk arról, hogy lett volna ilyen kiterjedt klasszikus műveltsége, nem tudósként prezentálta magát, ha egyáltalán prezentálta magát, egy másfajta figura volt, és éppen ezért abban a közegben, abban a kontextusban egyáltalán nem élvezte azt a pozíciót, amit a későbbi zseniképző, kultikus folyamatok tulajdonítanak neki.
De ennek többek között az az oka, hogy abban a társadalmi kontextusban egy csomó más iránt is nagy igény volt, másfajta drámák iránt is igény volt, mint amilyeneket Shakespeare írt, és ugyanakkor azok a drámaszerzők és azok a drámák, amelyeket a kortársak írtak, igaz, hogy abban a korban rendkívül népszerűek lehettek, de a későbbi társadalmi történelmi korok közízlését, igényét, a polgárosodásnak és a polgári ideológiának az elvárásait már nem olyan könnyen elégítették ki, míg Shakespeare-ből meg lehetett csinálni azt a kánont, egy csomó dolognak az elhallgatásával, vagy elmismásolásával persze, de ki lehetett alakítani azt a Shakespeare korpuszt, azt a Shakespeare kiadást, és azt a Shakespeare képet, ami megfelelt ennek a polgári elvárásnak. Ez a kultikus folyamat egyre magasabb fokra ér el, természetesen még ma is tart, tehát azt hiszem, hogy nem árulok el nagy meglepetést, hogyha elmondom, hogy a mai irodalomtörténetekben, az angol nyelvű nagy irodalomtörténetekben és kézikönyvekben is érthető és természetes módon még mindig Shakespeare a legfontosabb alak, de Shakespeare-t is másképp, sokkal összetettebben az anyagi kultúrába, a korabeli társadalmi összefüggésrendszerbe, antagonizmusokba elhelyezve értelmezik, és ugyanakkor azért most már nagyobb figyelem irányul a kortársakra, új értelmezési eljárásokkal, új irodalomtörténeti, irodalomelméleti megfontolások fényében azt vesszük észre, hogy megint elkezdjük érteni, jobban érteni, megint tudjuk koherenssé és értelmessé tenni azokat a drámákat, amelyeket nagyon kényelmesen egy kicsit a háttérbe szorított a Shakespeare kultusz, mert könnyű volt kimondani azt a polgári közízlésnek, hogy hát Shakespeare kortársai már egyfajta dekadenciát, egyfajta hanyatlást jelenítenek meg az angol irodalom történetében, és éppen ezért évszázadokon keresztül, ha az angol száz kánonban nem is annyira, de a többi nemzet kánonjában, a világirodalmi kánonban mindenképpen marginalizálódtak ezek a Shakespeare kortársak. Most, hogy egy kicsit megbolygatjuk a kánont, más megközelítéseket alkalmazunk, sokkal inkább meg tudjuk érteni ezeket a sokáig komályba szorított drámaszerzőket, és azt látjuk, hogy a színház életben, akár a magyar színház életben is nem gyakran, de egyre gyakrabban találkozunk Shakespeare kortársakkal a magyar színpadon és a magyar színházakban, ami maga azt mutatja, hogy a mi hazai színházi és irodalmi közéletünkben is olyan folyamatok zajlottak le, amelyek eredményeképpen ezek a kortársak már nem csak melodramatikus, dekadens, perverz elmék, hanem érdekfeszítő drámaírók. Azt szokták mondani, hogy a konkurencia ettől függetlenül mindig konkurencia marad, nyilván a versengésnek ez is egy fontos része. Hamarosan ki fogunk arra is térni például, hogy az emberi természetet miként mutatja be William Shakespeare, vagy mutatta be, és hogy hogyan értelmeződik az emberi természet az ő látásmódja szerint, vagy van-e bármilyen különbség ezekben a drámákban. Amondó vagyok, menjünk egy rövid reklámra. Köszönöm szépen az eddigi válaszaidat. Én is köszönöm. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, most egy rövid reklám következik, de már is visszatérünk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként.
Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott. Tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődés sem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. Shakespeare zseniét már a reklám előtti percekben próbálgattuk valahogy elemezgetni, és nem véletlen, hogy ezeket a kifejezéseket kell, hogy használjam, hogy próbálgattuk és elemezgettük, mivel ez nem csak annyiból áll, hogy egyszer megpróbáltuk és azonnal végeztünk is vele, mivel hogy a lehetőségnek egy akkora tárháza merül fel William Shakespeare esetében, hogy mindig valami újat tudunk róla mondani, ahogy ezt vendégem is igazolta nekünk itt a reklám előtti percekben. Amint azt ígértük a kedves nézőknek is, meg ugye neked is ígértem, hogy folytassuk akkor azzal, hogy itt az emberi milyenség az hogyan merül fel a különböző drámákban. Gondolhatunk az emberi milyenség alatt például a konfliktusok kezelésére, ember és ember közötti kapcsolatra, ezen kívül a különböző konfliktusoknak az összefonódása, azoknak a megoldása, vagy pedig pusztán az, hogy ugye vannak az emberi tulajdonságok, mint például az irigység, a szerelem, a vagyon, a kapzsiság. Akár úgy is kérdezhetném például, hogy mennyire jelennek meg akár a főbűnök ezekben a drámákban, vagy mennyire láthatunk például ilyen klasszikusokból, akár görög drámából is átvett ilyen mozzanatokat, vagy akár az eddig is alkalmazott formabontóság. Köszönöm a kérdést, annál is inkább, mert nagyon jól visszakapcsol bennünket a korábban feszegetett témákhoz, így például Shakespeare zseniéhez, vagy a Shakespeare kultuszhoz. Ugye a korábban tárgyalt zsenijelenség, vagy Shakespeare kultusz kényelmes magyarázatát szokta adni az az érvelés, hogy Shakespeare azért a legkiválóbb, azért a legjelentősebb drámaírója a világirodalomnak, azért a mindenek feletti kultikus alakja az angol irodalomtörténeti kánonnak, mert örökérvényű, transzhistorikus, soha nem változó, eszenciális értékeket, jelenségeket ragad meg. Én magam, mint a strukturalizmus utáni filozófiai vagy kritikai megfontolásokon nevelkedett irodalomkutató, én egy kicsit távol tartom magam ettől az eszencialista megközelítéstől. Hát én úgy vélem, hogy nem kapunk a Shakespeare drámák természetére, összetettségére kielégítő magyarázatot, ha megelégszünk ezzel a kényelmes, eszencialista érveléssel, hogy Shakespeare örökzöld, mert örökzöld,
azaz soha nem változó emberi értékeket, az emberi minőség principiumait mutatja fel, ugyanis azt hiszem, nagyon nehéz lenne valóban bemutatni és bizonyítani azt, hogy vannak ilyen soha nem változó, eszenciális, transzhistorikus értékek. Én igazából nem hiszek az ilyesfajta változatlanságban vagy változtathatatlanságban. Tehát úgy gondolom, hogy Shakespeare nem örökérvényű igazságokat mutat fel, hanem nagyon is a saját kultúr- és társadalomtörténeti korszakának a jellegzetes kérdéseit, dilemmáit feszegeti, de úgy teszi ezt, hogy egyúttal a drámái tulajdonképpen dokumentumai annak a sajátos folyamatnak, amit úgy nevezhetünk, hogy a kora újkori, vagy a modernitást megelőző szubjektivitás fogalomnak a kialakulása. Azt látjuk a kora újkori angol társadalomban, és ezen belül jelesül Shakespeare drámáiban, hogy leképezik, megmutatják azokat a folyamatokat, amelyek eredményeképpen kialakul az, amit ma általában véve szubjektivitásnak, vagy az individuum önazonosságát garantáló képződménynek tekintünk, és ez egy új jelenség. Különösen a korábbi középkori irodalmi, félirodalmi, liturgikus, vallásos hagyományokhoz képest az angol reneszánszban, ha úgy tetszik, az angol koramodern kultúrában elindulnak azok a folyamatok, amelyek kialakítják azt az emberfelfogást, ami már megelőlegzi a későbbi felvilágosodásbeli, kartéziánus gondolkodásra épülő ego felfogást, de ez a koramodern szubjektivitás még nagyon őrlődik a korábbi megörökölt, középkori világkép vagy világmodell megfontolásai és elvárásai, és az új, megjelenő vagy felsejlő, felemelkedőben lévő világkép vagy világmodell elvárásai és megfontolásai között. Tehát a koramodern, a Shakespeare korabeli szubjektivitás, amit tetten érhetünk ezekben a drámákban és a kortársak drámáikban, legfőképpen egy kérdésekkel terhelt, belül is megosztott, kétségekkel vívódó szubjektum alakját tárja elénk, akinek folyamatosan választania kell alternatívák között, és Shakespeare állandóan ezeket az alternatívákat mutatja fel, mint nagy horderejű társadalmi és kozmikus kérdéseket. És azt hiszem, talán úgy válaszolhatjuk meg a shakespeare-i drámák különlegességét megragadni szándékozó kérdéseket, hogy éppen azért örökzöldek, ha úgy tetszik, azért válnak minden korban, évszázadról évszázadra érdekessé ezek a drámák, mert nem meríthetőek soha teljesen ki, hiszen ez a koramodern szubjektivitás annyira egymásnak ellentmondó világképek, univerzumfelfogások vagy világmodellek között őrlődik, hogy ha arra törekszünk, hogy egy koherens, mindenre választadó értelmezést képezzünk meg a drámákról, akkor kénytelenek vagyunk vagy a drámákban megjelenő egyik világmodell, mondjuk egy középkori korábbi világmodell, vagy a felsejlőben lévő későbbi modern, mechanikus, szintamatikus világkép szerint értelmezni a drámát, de a drámákban mind a két világkép benne van, mert ezek között őrlődik a kormodern szubjektum, és azért nem kaphatunk
válaszokat a kérdésekre, mert még nem dőlt el ez a harc, még nem cserélte le a feltörekvőben lévő modern világkép, még nem állt be az a felvilágosodás típusú gondolkodás, ami aztán nagyjából lecseréli a korábbi vallásosan determinált világképet. Itt még mind a kettő életben van, és mondjuk Hamletnek el kell döntenie, hogy arra teszi fel az életét, hogy egy új típusú ember lesz, és Wittenbergből egy olvasott, tudós, humanista hercegként hazatérve megmarad tudós, humanista, könyvolvasó, könyvtári herceg jelenségnek, vagy teljesíti a szellem parancsát, és bosszút áll Claudiuson, megöli apja gyilkosát, bosszúállóvá válik, és visszaírja magát abba a feudális, militáris, régi típusú társadalmi rendbe, amit Dánia még mindig képvisel. Ő nem ilyen akar lenni, de az apa parancsa és az apa iránt érzett szeretet szenvedélye arra ösztökéli, hogy a régi rend iránt fogadjon hűséget. A természete, a felvilágosult, humanista, wittenbergi tudós természete arra sarkalja, hogy az új időknek feleljen meg, és hát ez a jellegzetesen hamleti, koramodern szubjektivitás így tárul elénk, mint a kérdésekre választ nem kapó szubjektivitás. Na most Shakespeare nagyon sok mindenben volt valóban élenjáró és újító, hogyha úgy tekszik. Vehetjük a nyelvet, nagy viták vannak ma már arról, hogy valóban tényleg akkora nyelvújító volt, mint ami ennek századokon keresztül tartottuk. Sokáig tartotta magát ez a vélekedés a Shakespeare kritikában, hogy Shakespeare annyira gazdag nyelvi szókincsel, olyannyira gazdag szótárral dolgozott, hogy ő maga több mint 1700 szót hozott létre. Tehát körülbelül 1700 szóról gondoltuk azt, hogy először, nem biztos, hogy ő hozta őket létre, de azt láttuk, hogy először Shakespeare drámáiban fordulnak elő ezek a szavak. Ez a vélekedés már sokkal árnyaltabb. Nem biztos, hogy 1700, lehet, hogy csak 900, de nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy a valóban hatalmas nyelvi teremtő erővel rendelkezett, valóban rengeteg új szót hozott létre, de sokkal inkább azt kell látnunk, ahogy ő a reneszánsz drámát egy költői, poétikus drámává tette, olyan drámává, amiben a szimbólumok rendszerének, a költői képek szervezettségének olyan fontos szerepe van, amit nagyon sokáig a hagyományos, historicista, régi típusú megközelítések nem értékeltek elég, és csak a 20. század első felének közepe körül alakultak ki, vagy jelentek meg először azok a munkák, amelyek kifejezetten arra hívták fel a figyelmet egyfajta formalizmus jegyében, hogy vegyük észre, ahogy a drámákon belüli világ egy rendkívül magas fokon szervezett, egymáshoz kapcsolódó képeken keresztül képrendszereket közvetítő organikus egészé áll össze, és ehhez egy olyan vizionárius költői nyelv kell, ami nem csak a drámai dramaturgiának felel meg, hanem ennek a típusú poétikusságnak is. De visszatérve a szubjektivitásnak, vagy a jellegzetesen koramoderne, reneszánsz szubjektivitásnak a kérdéséhez, és ahhoz a kérdéshez, amit feltettél, hogy mi az, amit Shakespeare egyedi módon csinál a drámákban. Gondoljunk bele, és megint hangsúlyoznom kell, ez persze nem csak Shakespeare-re igaz, de ebben valóban élen járt. Gondoljunk bele, hogy melyek azok az elemek, amiket ma is
szinte automatikusan jellegzetes shakespeare-i drámai elemeknek, vagy mondjuk tragédia elemeknek találunk. Ott van mondjuk a nagy monológ. Azok a nagy beszédek, amelyeket a shakespeare-i karakterek mondanak a színpadon, amikor egyedül vannak, és egy nagy monológban semmi másról nem számolnak be, csak arról, hogy mi történik a saját tudatukban. Felidéznek emlékeket, őrlődnek, Hamlet vívódik az öngyilkosság gondolata körül, Otellót őrli a féltékenység, Lear király az univerzumot vádolja, hogy ilyenfokú igazságtalanság jelenhet meg a Földön. Macbeth eljut egy nem nagyon hosszú, de jelentős monológban ahhoz a meglátáshoz, hogy az emberélet az egy hülye, egy idióta által mondott történet, semmi jelentése nincsen, ellobban az életünk, mint a gyertyaláng, de miért volt hajlandó a korabeli közönség ott állni általában, vagy kis részben ülni a reneszánsz közszínházakban, és hosszú-hosszú sorokon, 70-80 soron keresztül azt hallgatni, hogy egy karakter a színpadon egymagában állva arról beszél, hogy mi jár a fejében. Ha belegondolunk, hogy ez egyáltalán megtörténhetett, hogy a korabeli közönség ezt tolerálta, nem bajvívás volt a színpadon, nem csetepaté, vagy nem mulatság, és nem 5-6-7-8 karakter interakciója váltotta ki az izgalmat, hanem egy szereplő állt ott, és monologizált. Miért lehetett ezt eltűrni, és miért tűrte ezt el már a reneszánsz közönség Thomas Kidd spanyol tragédiájában, vagy Christopher Marlowe Dr. Faustus című tragédiájában, vagy miért lehetnek nagy monológok a komédiákban ugyanígy? Azért, mert a korabeli közönséget kifejezetten izgatta, nem csak tolerálták, nem csak eltűrték, kifejezetten izgatta őket az, hogy mi egy ember, mi megy végbe egy ember tudatában, vagy akár az egész emberben, ami a testnek és a tudatnak, az elmének és akár a léleknek az együttes megképződő összessége, és itt áll előttünk ez a valami, amit embernek nevezünk, és az elméjében, és valószínűleg a lelkében is olyan tusakodás folyik, amiről itt most nekünk beszámol, és ez bennünket érdekel. Azért érdekel bennünket, mert egyébként minket is ezek a kérdések foglalkoztatnak. Mitől válik emberré az ember? Vajon az elménkben van az a dolog, ami emberré tesz bennünket, és most, hogy Hamlet ott monologizál előttünk, tetten érhetjük azt a mentális folyamatot, amitől ő szubjektummá vagy emberré válik, vagy esetleg a testében van ott ez a dolog. Itt van előttünk Hamlet teste. A színész az mindig a testén keresztül válik valamivé a színpadon, és amikor Hamletet hallgatjuk, erről sokáig megfeledkezett az irodalomtörténet, vagy a recepció, vagy a polgárízlés, akkor nem csak Shakespeare szavait halljuk, ott van előttünk Shakespeare teste, egy ember. És amikor drámát olvasunk, különösen hajlamosak vagyunk erről megfeledkezni, hogy ne csak a szavakat lássuk, vagy értelmezzük, ott emberek, emberi testek jelennek meg előttünk egy színházban, aminek szintén megvan a maga dimenzionalitása, a maga tere, a maga teste, és talán akkor a színpadi előadás során tetten érhetjük azt, hogy a testében van-e valami az embernek, ami emberré teszi. És ezért látjuk azt, hogy a test, mint a dolgok mélyére való hatolásnak a lehetősége, mint a felszín felbontásának a lehetősége, különösen foglalkoztatja a reneszánsz közönséget, és a reneszánsz drámaírókat is. Ezért látjuk újból és újból azt, amit aztán évszázadokon keresztül megpróbált elmismásolni, homályba szorítani, figyelmen kívül hagyni az vagy a színháztörténet, hogy
újból és újból testek nyílnak fel, testek csonkolódnak, testek árulkodnak a saját belsőjükről ezekben a drámákban. Tehát egyfajta folyamatos anatomizálása folyik nem csak az elmének és a léleknek, de a testnek is a Shakespeare-i drámákban, és ennek az az oka, hogy valahogy a felszín mögé akartak látni ebben a korban a drámaírók és a kor emberei, és ezért váltak izgalmassá ezek a törekvések. Elmondható ebben az esetben akkor az, hogy nyilvánvalóan ennek az örökzöld léte, ezeknek a műveknek és magának Shakespeare zseniének is köszönhető, talán annak is, hogy minduntalan hiába ismerjük magunkat, és a kollektív tudatunk, az emberiség kollektív tudata és a kollektív ismeretei folyamatosan bővülnek, ettől függetlenül mindig minduntalan még jobban meg akarjuk magunkat ismerni, vizsgálni, és talán azt is nyilván én csak így laikusként teszem hozzá, hogy talán az is hozzásegít ahhoz, hogy jobban elköteleződjünk egy adott mű iránt, hogy mennyire tudja annak az embernek a titkait úgymond, és ezáltal feltárni, és ezáltal pedig úgymond a saját titkainkat is úgy érezzük, vagy a saját lényünknek a titkait úgy érezzük, hogy egyúttal a mi belső gondolatainkat, belső vívódásainkat is feltárja. Talán itt jön létre az a kapcsolat akár színész, mű, író és ember között, amit így összefoglalóként talán meg tudnék említeni. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és úgymond egy kicsit bepillantást nyertél, hogyha szabad ilyen módon fogalmazok, egy kicsit Shakespeare koponyájába, zseniébe, egyúttal pedig ebbe a drámaírás történetébe is. Köszönöm szépen. Nagyon köszönöm a meghívást, köszönöm, hogy válaszolhattam a kérdésekre. Hogyha én is élhetek azzal a lehetőséggel, hogy lezárásképpen mondjak még egy mondatot. Persze. Ha kiviláglott olyan a megfontolásaimból, hogy mindig újabb és újabb módon érdemes és lehetséges megközelíteni még az olyan kultikus figurákat is, mint Shakespeare, akkor szeretném a nézők szíves figyelmébe ajánlani azt a vállalkozást, aminek nemrég értünk a végére, ez pedig az angol irodalom újabb története, ugyanis a magyar anglisztika több mint 10 évvel ezelőtt elindult azon a vállalkozáson, ami már akkor eléggé hosszú távúnak és heroikusnak tűnt, de sikerült a végére érnünk. Több mint 10 év alatt egy nagy magyarországi anglista csoport megírta az angol irodalom újabb történetét, mert a legutolsó ilyesfajta irodalomtörténet 1972-ben volt, és hát lássuk be, 70-es évek. Sok érdekes van benne, de azért nagyon sok szempontból ez már elavult. És ebben az új irodalomtörténetben, amit nem csak a tudósok és a színházi emberek, hanem általában véve az irodalom és a színház iránt érdeklődők figyelmébe ajánlok, arra tettünk kísérletet, hogy általában véve az irodalom jelenségét, a reneszánsz irodalom alakjait, és köztük Shakespeare-t is egy sokkal összetettebb kulturális beágyazottságban mutassuk be, és talán érdekes módon az ilyesfajta korábban említett kánon felülvizsgáló, vagy kánon kimozdító törekvések eredményeképpen ebben a kötetben, ellentétben a hagyományos irodalomtörténetekkel nincsenek szerzőportrék, és hát mégis, igen, Shakespeare van benne. Van egy külön Shakespeare fejezet, de az sem egy Shakespeare portré, hanem pontosan arról szól, hogy ez a Shakespeare kultusz, az úgynevezett Shakespeare gépezet hogyan működhetett úgy évszázadokon keresztül, hogy most még mindig látunk egy ilyesfajta kultikus Shakespeare gépet, de ez a kép most már egy kicsit mozaikszerűbb és sokkal árnyaltabb, mint a korábbi zseniképek. Köszönöm szépen, hogy elhoztad ezeket a munkákat, mind én, mind pedig a szerkesztőség is további sok sikert kíván ezeknek a munkáknak az előállításában, gyártásában. Még egyszer köszönöm. Köszönöm szépen én is, és további sok sikert kívánok a tévének. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban velünk tartottak. Tartsanak velünk a legközelebbi tandemadásunkban is. Viszontlátásra!